Na szevasztok srácok, Makam vagyok, itt lennék az Ostriftre jó a következő epizódjával. Az előző és a mostani epizód között rengeteg időt telt el, úgyhogy egy igazi különlegességgel érkeztem nektek, ez pedig nem más, mint a Ford Anglia nevezetű autó. Megnézzük, hogy a saját gyári motorjával, tuninggal, jó-e driftre ez a kocsi, vagy pedig muszáj benne motor cserélni ahhoz, hogy megfelelő eredményeket tudjunk elérni vele driftben. Ugye ismerős lehet ez a Verda sokatoknak, hisz a Harry Potter sorozatban a Weasley családnak, ugye a repülő kocsia, az pontosan egy ilyen Ford Anglia. Úgyhogy megnézzük, hogy driftben mennyire fogunk vele repülni. Száguldozni nem száguldozunk vele, ezt már látjuk, ez egy D100-as autó egyébként. Hogy... hát csodát ne várjunk tőle, viszont ahogy látom, jobban gyorsul, mint a többi D100-as eddig. Amik már voltak az Ostriftre jó sorozatban ugye, volt egy pár D100-as autónk már ugye. Ez sem különbözik tőlük, mármint hogy tuning pontban D100-as ez is úgy, mint azok. Hát igen, emelkedőnek lassul, ugye ahogy azt ezek az autók szokták. Minimális, teljesen minimalista belső. Mikor ez az autó? 59, azt akartam mondani, hogy 60-as évekbeli, de ez még az 50-es évekbeli autó, ugye 59-es évjáratával. De igazából tényleg minden ott van, aminek kell lennie. Ablaktörlő, hűtés, ugye maga az indító kulcs. Ott mellett nem tudom, mi lehet az olyan kulcshely mellett. Hopp, itt van egy kátyú az útba, ez komoly. Azt majd meg fogom nézni videón ki, kíváncsi vagyok rá. Szegény autó, hogy szenved. Hát igen, mondjuk ez elég meredek ez az emelkedő neki. Mire odaérünk a fesztiválhelyhez, nem megy a nap, vagy valami más fog történni. Újúj, le fognak trafizni minket. Újúj, 62-vel, majdnem 63-mal trafiztak le. Komoly. Gyorsan megelőzzük egy BMW-t. Meg egy Mercit is. Szóval maga a formája nekem tetszik, tudjátok, szoktam mondani. Ezekből az autókból nekem tényleg ezek az éves formájú autók tetszenek. Viszont a 80-as évek, hát nyilván, mert az a korszak olyan volt, abból a teljesen kocka áramvonalasságot nem követő autók tetszenek. Mint például a Lancia Delta, Audi Quattro és társai. Az igen. Hát erre kíváncsi leszek, hogy ebből tudunk-e valamit építeni, mert fura. Nagyon-nagyon lassú. Úgy saját motorjával. Szerintem ez egyáltalán hátsó kerekes? Nézzük már. Milyen motorokat lehet belerakni? Hát igen, a szokásosokat. Mondjuk, hogyha esetleg arra adnánk a fejünket, hogy motort cserélünk benne, akkor nyilván ezt szoknám bele, ezt a 2 literes turbomotort, az lenne az igazi. Ez igen, alapból hátsó kerék, nagyon helyes. Én azért ráteszek egy turbót, minimálisan számít, 6 kW, de tegyünk rá egy turbót azért. A 6 kW is lehet ennél az autónál rengeteget fog számítani. Mennyi alapból? Tehát most 35, úgyhogy ráraktunk már egy turbót, tehát ez akkor 29 kW-os volt ez a kocsi, az igen. Hát ebből a motorból csinálni kell nekünk egy driftre alkalmas motort. 93 mondjuk már meg háromszoroztuk a teljesítményét, lassan mindjárt négyszerezzük. Sőt, ez már ötszörözés is megvan. Na. Jó, van ez, 135 kW, az már jó. Egy ilyen súlyú autónál az már egészen jó, úgyhogy elkezdjük kikönnyíteni teljesen. Hát igazából belerakjuk a versenyféget, mert ez is csökkent a súlyán. Oszta! Szegény. Érdekes, a laprugónak a dőlés, a súlyozása nem változik. Pedig hátul ugye laprugós ez a kocsi. Aha, tehát így van normálisan szint. Várjál. Így van, megcsinálva úgy, hogy jó legyen a laprugó. Hát igen, ezzel nem figyeltek oda. Így meg, hát na, mindegy, hagyjuk. Jól van ez így. 5,8 centivel van lentebb.
Kíváncsi leszek rá, hogy ettől még tudjuk-e lentebb rakni majd a finom hangolásnál. Muszáj egy pici plusz kilót belerakni, de itt a csúcsökkentésnél még kiveszünk belőle 739 kiló jelen pillanatban. Jó lesz az, és még csökkenteni tudunk rajta mindig egy pár kilót. Szerintem a felnivel is tudunk majd pár kilót rajta rövidíteni, mert ugye a súlyán, nem az autón. Hogy milyen kerék legyen rajta, szerintem, ha mondjuk ezt megpróbálhatjuk, az utcai abroncsot, elől szélesett, hátul pedig 175-tel megnézzük. Aha, tehát ó, még nagyon jó van, tudunk bőven lefaragni a súlyból, 11 kiló. 11 kiló, legyen ez. Ha növelünk a keréknél, 15-ös kerék az egész jól néz ki rajta. Sajnos nincsen nyomtávszélesítés rajta, pedig egész jól állna neki szerintem. És, ez itt tök menő, hogyha leveszük róla a lökhárítót. Ilyet nem rakunk rá, na hátul, hogy néz ki lökhárító nélkül. Egész elfogadható. Egészen jó, egész vagány verda lett belőle. Így majd még teszünk rá valami festést. 727 kiló, 144 kilowatt lett, wow. Hogyha... Ez majdnem ötszörös, pontosan, igen. Mert ha 30 kilowatt lenne, és megszörzzük ötszel, akkor öttel, akkor az lenne 150, ugye? 150 kilowatt, viszont 29, azt megszorozzuk 5-tel, 145. És ez 144, majdnem az ötszöröse lett a teljesítménye. Hát, meglátjuk. Meglátjuk, hogy mit tudunk vele. Maximum majd levesszük még a hátsó keréknek, ugye alapra levesszük a méretét, meg az alap gumit is visszarakjuk, hogy ne tapadjon ennyire, hogyha nagyon-nagyon-nagyon tapadna. Hát ugye a szokásos beállításokat megcsináljuk, egy picit a gyorsulásra menjünk rá inkább, mert az nekünk valószínűleg fontosabb lesz. 200, talán így jó lesz, ez így marad, ugye ezt magának lövi be a játék. Kéletes úgy, ezt itt felkeményítjük, rugót azt felkeményítjük, nem tudunk a magasságon állítani többet, tehát ez így ennyi, amit itt láttatok. Megnézzük egy 120 kg milliméterest. Ó, akkor ugye hátul 16-ra szoktam általában belőni az ilyen gyengébb autóknak. Nincs akkor oldalirányú mozgolódás, ez meg legyen 5. Így né. Fék az jó, diffit ugye 100-100. Elmentjük Makam Drift néven, aki szeretné letöltheti, vagy a videó alapján ugye megcsinálhatja ezt a drift beállítást, ami valószínű állítanunk kell majd még, de nem biztos. Ki fog derülni hamarosan, mikor kimegyünk ugye a pályára vele. Hogy is van driftelés, és kezelhetőségre jó, ezeket szoktam igen beadni kulcsszavaknak. Jó, nézzünk rá valami festést. Szerintem a Harry Potteres lesz legelől. Általában mindig úgy szokott lenni, így van, tehát a Harry Potteres festés van legelől. Miért is ne az lenne? Tegyünk rá szerintem magunktól egy valami menő festést. Itt milyen gyári színek vannak. Tök jó. Ó, ez mondjuk tökre tetszik. Ó, na egy ilyet. Különleges. Ó, várjál. Alapszín. Egy picit módosítunk rajta. Az alapszín az legyen ilyen sötétebb. Őt, az legyen fekete. Azt a mindenit neki. Ez nagyon jó. Fényárnyalat. Meg legyen... Igen, de ebből is ilyen sötétebb. Ó, ez így menő. Így marad. Ablak. Fekete. Felni. Az meg... Legyen. Nem lesz fúrosan zöld. Nem néz ki olyan jól. Ez tetszik. Árnyalat. Karbonnak árnyalat. Magasfényű karbon. Várjál, ezt a magasfényű karbon árnyalatot ezt lehet állítani. Hogy... Ja, zöld, csak ez világosabb, ilyen.
Aha. Így. Oké. Elmentjük rá. Na, ez így jó is lesz. Ez így jó is lesz. Szeretem az ilyen nagyon élénk színeket itt a játékon belül, amúgy nem, de a játékon belül ezekre az autókra, lehetetlen autókra szeretek ilyeneket rárakni. Ha már amúgy is lehetetlen az autó, akkor legyen a színe is lehetetlen. Abszolút jól áll neki ez a fekete és ez a csillanás rajta, ez a kicsit sárgásabb, zöldesebb haszni festés, meg a karbon fenn is el rossz rajta. Na nézzük! Majd egyelőre hozza azt, amit várok tőle. Jó lesz ez, majd mindjárt itt a driftesebb részen ki fog derülni. Hát azért nem egy drift járgány. De kicsit erőszakolva, de meg lehet vele driftelni. Megnézzük ugyanezt a sima kerekeivel. És most azt nem tudom, hogy vajon újra be kell lőni majd a keréknyomást, hogyha változtatok gumit, meg méretet. Ez ki fog derülni, mert visszarakjuk hátra a legkeskenyebb kereket, és az alap utcai kerék lesz rajta mindenhol. Hát azért tapad. Tapad, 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 és azért annyira nem erős ez a kocsi, hogy ezt a gumit megengedhessük magunknak. Hogy megy rá az alap utcai, hárman meg visszarakjuk a 155-ös, tényleg szinte már bicikli gumira hajazó kereket. Hisz annyira vékony ugye a játékba, tehát ez nem a valóságot kell ilyenkor mindig érteni, hanem ilyenkor a játékról beszélek mind. Aha, és akkor visszaáll a guminyomás ilyenkor. Jó. Még jó, hogy megnéztem. Elő meg leengedjük, hogy picit azért az alapkerék az tapadjon elől, ahogy kell neki. Betes alkalmazáson mentése. Akkor így kell rámenteni erre. Hát akkor a jó beállítást töltsétek le, nyilván ne a rosszat. Mert ez valószínű jobb lesz már így. Ugye 2-2 centivel keskenyebb a gumi hátul, meg nem tapad annyira. Hogy megnézzük majd ezekkel a papucsokkal, hogy milyen is a verda. Jobbnak kell lennie egyértelműen, driftre mindenképpen jobbnak kell lennie. Aha, ó. Hát ez egyértelműen jobb lett. Viszont most nagyon csúszik. Igen, tehát igazából gyenge autókkal ez mindig a probléma, hogy lendületből kell főleg driftelni. A motorerőből nyilván nem tudtok menni itt ilyen 30-szal driftelve a harmadik, negyedik fokozatba, ahogy az jó lenne. De ha megtaláljátok a megfelelő lendületet vele, hogy ne csúszatok le az útról, mint most én, akkor egész jó drifteket lehet ezekkel is nyomatni. Most egyértelműen jobb. Ó, sokkal jobb lesz, srácok. Na, így az igazi. Egy harmadikat is bemerek vállalni. Váltásba. Azt nézd meg, 75 ezeret ledrifteltünk vele. Wow. Ez így jó lett. Azt kell mondanom, ez így vállalható lett. Tehát ez nyugodtan ki lehet rá mondani, hogy ez driftre jó. Persze, hogy kicsit lendületdriftes a dolog, meg nem lehet akkora szögeket autózni vele, de teljesen jó. Kellett ez a turbó bele egyébként, mindenképpen.
Mondja, megnézzük itt ebbe a óvatos jobbosba, hogy mit tudunk driftelni. Egy egész hosszú kanyar. Itt nagyon kiderül egy autóról, hogy jó-e driftre vagy nem, de ez abszolút megállta a helyét. Srácok, merem ajánlani, aki szeretne egy Harry Potter Weasley család autójával driftelni a Forzába, ugye a Ford Angliával, az nyugodtan tegye meg, mert lehet vele driftelni abszolút. Egy negyedikes drift. Hát azért az ahhoz gyenge, hogy tényleg itt lendületből kis kézivel megspékelve a dolgot, úgy lehet driftelni vele negyedikbe, meg hóba. Nem tudom, hogy tapadó. Aha, hát itt igen. Elveszett az erő. Teljesen elveszett ott az erő. Hoppá. Azt szeretünk sergetni. Na. Hát igen, nem tapad. Ennyire nem tapad a kerék. Lehetett látni egyébként, hogy átfordultam kétszer. De nem állt meg, amikor elengedtem már a gázt. Kicsit hamar tettem keresztbe, de kézifékkel el tudtunk csúszni odáig, ameddig szerettem volna. Kézit ráhúzunk, és még neccesen, de harmadikba el tudtunk indulni. Ha nézzük, ugye van ez a falusi driftpálya. Ugye ez egész szűk. Itt meg ugye emelkedő, meredek, stb. Itt egészen lassú fokozatokba kell driftelni. Ugye ez inkább az erősebb autóknak kedvez, ez a driftpálya. Nem pedig a lendületű driftelősnek, ugye szűk nagyon, és elég éles kanyarok vannak rajta. De igazából nincs vele problémám, tehát jól lehet irányítani. Erre neki megyek egy autónak, ez mindig is szokott lenni egyébként. Jól lehet irányítani, lehet vele driftelni. Megnézzük ezt a lassú, körbe-körbe driftet mindjárt. Ha az autó is úgy akarja. Igazából másodikban van erő. Tehát második fokozatban. Úgyhogy 4-5 ezer körül. Játszol a gázzal egy kicsit, akkor így egész jól lehet fánkozni itt a kis épület körül. Nem tudom, mi lenne ez, épterem? Vagy valami hasonló dolog, gondolom. Nézzük harmadikban. Még akár harmadikban is tudsz. Hát nem száguldozunk driftelés közben, srácok, de igazából tökéletesen működik az autó driftre. Nyilván, hogyha belehajítotok egy erősebb motort, akkor arra valószínűleg már biturbót lehet rakni, vagy twin turbót lehet rakni, és akkor azzal még erősebb lehet ez a kicsi autó. Ugye például az a 2000 köbcentis motort belehajítod, akkor valószínű azzal aztán kegyetlenül lehet driftelni. Nyilván oda már a megfelelő gumi kell, a megfelelő, minden megfelelő beállítással arra, és akkor szerintem ez egy repülő drift autó lesz. És srácok, ennyi lett volna ez a videó, remélem, hogy tetszett. Hogyha tetszett, akkor dobjatok rá egy lájkot, és hogyha nem szeretnétek lemaradni a Forzás videókról, egyéb más játékokból készült éradásokról, akkor nyomjatok meg a feliratkozást, és mellette a kicsi csengőt. Nagyon szépen köszönöm még egyszer, hogy megnéztétek ezt a videót, én Makan voltam, sziasztok!